Sziasztok srácok! Én Firetoxic vagyok, és ebben a mai videóban be fogom nektek mutatni Icetoxic hivatalos barátomnak a Minecraft szerverét. Nagyon zavar, látom a felvételen a lámpa. Mindjárt le is kapcsolom, elnézést, hogy ilyen esek sikkelik a kamera, de megloptam az asztalomat és elburult. Szóval lehet, hogy mostantól szerintem így lesz felvéve. Jó, mondom, lekapcsolom gyorsan, hogy elfájt. Van kapcsolva. Ez valami fény kell nekem a villanyközeten. Hogy ön elbéres, jó. Jó. Szóval be fogom mutatni Icetoxic hivatalos barátomnak a Minecraft szerverét. Egyébként, ha fel akartok lépni, akkor legyen ma hiába Minecraftotok, vagy télen úgyserbe jelentkezzetek be. Hogyha valamelyikötök van, írjatok kommentbe, és a leírásban pedig a szervernek a neve lesz írva. Beírjátok, jelentkeztek. Ha nem tudtok jelentkezni és belépni, akkor írjatok rám, írjatok kommentet. Vagy csatlakozzatok a Discord szerverembe és jelezzétek, hogy nem tudtok belépni, és akkor írjatok le a felhasználóveteket és megoldom. Tehát igen, aki már Icetoxicnak a streamjein volt, annak már ismerős ez a világ. Itt voltak a streamek, itt a Gyémántház. Még mostanában is volt egy stream, előbb vasárnap, tegnap előtt. Amikor hülyéskedtünk a Vardán. Hát ugyanebben volt, csak most már építettünk, ugye a videóban, a streamben nem mutattuk. Ezt a házat én építettem magamnak. Én még építettünk még valamit Daviddal, de azt még nem mutatom meg. Itt a hatalmas iceberg, amit hogyha Icetoxicnál láttatok, kirakta bejegyzésbe. Itt van. Itt építettünk neki. Szép hegy, amit amúgy előbb építettem vissza, mert itt kő van alatta. Itt a veteményesünk, amit igazából minden harcnál PvP-nél szétszedünk. Most is. Úgy szét van szedve most is. Itt a bányánk. Aminek valamiért sosincs becsukva ajtaja. Amit nem értek. Mert beszállnak a legyek, hát úristen. Azt mennyien vannak. Nyugodtan feljöhettek, és egy ilyen túlélő szerver lesz nektek, de hogyha valaki akarja, akkor kaphat kreatívot, és építhet is valamit akár. Ezt még nem tudom, hogy lesz-e, de talán lesz olyan is, hogy videó vagy streambe felhívunk titeket erre a szerverre, és építetek, és akkor mi pedig értékeljük az építményeket, és sorrendbe állítjuk, hogy legjobb, második, harmadik, negyedik, ötödik. Nem tudom nektek mi a véleményük, szintén ez egy jó kis szerver, bármit lehet csinálni, csak nem szabad rombolni, lehet én miattam túlélőzni és kalandozni, kreatívozni, de rombolni nem lehet igazából, azt ez egy, amit nem nagyon kéne a szerveren, a rombolás. Szóval, hogyha valakit érdekel, leírásban ott a szervernek a neve,
Ha valakit érdekel, hogyan tud felmenni az oldalra, annak most mutatok egyet. Szóval be kell írni a keresőbe, hogy T-Launcher. Olyan videóban látszódik, T-Launcher. Beírjátok le, kattintottuk ide az elsőre. Én már letöltöttem, de ti arra nyomtok, hogy T-Launcher, The Launcher for Minecraft. Vagy nem is erre, hanem erre itt, hogy töltsd le a TL-t. Erre rányomtak, és itt T-Launcher a Windowshoz rányomtok. Én nekem már le van töltve, meg egy párszor már letöltöttem, de itt fog nektek töltődni. Ez csak gépen lehet szerintem. És ugye neketek itt lesz. Egy ilyet fogtok. Azt kell ezzel csinálni, hogy nem ezt. Megnyitod. Hagyod, és itt nyomogatod, hogy folytatás. Itt letölt. Várjátok meg, még letölt. Folytatás, és el fogja nektek indítani. Megvárjátok, betölt, létrehoztak egy fiókot, felhasználónév, vége. Mert itt nem mutatom, hogy ez mennyire egyszerű lesz majd. Megvárjátok, még ez betölt, és bedobtatok a T-Launchernek az Minecraftos oldalára. Ez olyan hamarosan remélem meg fog történni. Meg is történt. Itt van. Ide majd be tudtok írni egy majd ezt fogja kirobni. Ide meg fogjátok, beírtok valamit, egy random jelszót, és utána itt a fiók. Tessék. Szóval igen. Ennyire egyszerű, itt elindítjátok. Befogdom, itt ezeket megmutatom. Azért tényleg részletesen, hogy hogyan tudjátok. Ide befogtok ezeket dobni, nekem most kék, mert már beállítottam. Rájöntok, hogy több játékos mód, és beírjátok azt ide, hogy that's for nos.me. És akkor este nem fog titeket már. Mörtök. Nem tudom, miért nem jön, mindjárt jövök, megnézem, akkor miért már én így jönnek eszembe. Szóval elvileg ezt kell beírnotok. Csatlakozás. Igen, ezt kell először beírnotok. És be fogtok dobódni, persze nem ide, mert még nem aludtatok itt, és nem most léptetek ki, hanem jó messze. De elfigyeltek, mert amint beléptek, én látni fogom, és egy egyszerű parancsal ide tudlak titeket tépőzni. Szóval igen. Hát, remélem, hogy kedvetek támad feljönni erre a szerverre és megcsinálni a T-Launchert, már ahogy láttátok, nem nehéz megcsinálni a T-Launchert, csak kell lenni egy gépnek, és meg kell nézni ezt a videót, hogy meg tud csinálni. Na, de én FireToxic voltam, köszönöm, hogyha megnézted a videót, ha akarsz meg látni ilyen tartalmakat, kommentelj, lájkold a videót és iratkozz fel, ezzel tudod jelezni, hogy még szeretnél ilyet. Na, de én FireToxic voltam, sziasztok!